Ha én rózsa volnék, nem csak egyszer nyílnék. Minden évben 4-szer. Nincs benne helyesírási hiba. Nyílnék a gyereknek, nyílnék én a lánynak, az igaz szerelemnek és az elmúlás. Orbán Viktor, kukac. De tényleg. Ha én kapu volnék, mindig tiszta lennék. Minden bárkit beengednék. A Magyar Köztársaság Országgyűléséhez, Alkotmánybíróságához és kormányához. Akkor lennék boldog, ha mindenki eljött. A magyarországi médiatartalmak előállítói és befogadói nem értünk egyet a 2010-ben elfogadott, a szólás és a sajtó szabadságát sértő médiatörvényekkel. Jól érzitek magatokat? Hogy az egész Küzdünk a sajtó szabadságért! látható megértő szemekkel átnéznének rajtam, s akkor lennék boldog. Alkotmányos és emberi jogaink tiszteletben tartása érdekében kívánjuk a médiatörvények alkotmányosságának vizsgálatát, illetve módosítását. A szakmai szervezetek képviseletét a médiaszabályozás átalakításában. Mindig tiszta lennék, minden áldott este. A médiahatóság és a médiatestületek politikai függetlenségének biztosítását. És ha egyszer rajta lánckerék taposnak, alattam a Az önkényesen kiszabadó és aránytalan büntetések lehetőségének eltörlését. Zászlóból sohasem lobognék, mindenféle szélnek haragosan volnék. Akkor lennék boldog, ha kifeszítenének, s nem lennék játéka mindenféle szélnek.